Sziasztok! Üdvözlök mindenkit szeretettel a Nyereg alatt pizza filmes blogon. A 70-es évek beköszönte, megakasztotta a spagetti western felívelését, és a zsáner véglegesen zuhanó pályára tért. Műfaji keverésekkel próbáltak új vért pumpálni bele, megjelentek a spagetti western vígjátékok, például az Ördög jobb és bal keze, mely viszont nagy siker lett. Voltak próbálkozások, melyek korábbi filmeket másoltak, jó példa ezen szempontból a közel egy tucat nem hivatalos Django film, akadt olyan produkció is, mely a szélsőségek irányába ment. Rengeteg kísérlet zajlott, viszont egy céllal, hogy a lehető legutolsó bőrt is le lehessen húzni az olasz westernről. Mindenki szeretett volna egy szeletet a tortából, és jelen filmes élménybeszámolóm is ennek a bizonyítéka. Mai filmem La Dove non batte il sole, angol címén The Stranger and the Gunfighter, másik hivatalos angol cím Blood Money. Mivel a filmnek nincs hivatalos magyar címe, így egy nem hivatalos verzióval ajándékoznám meg, mely az egyik cím szó szerinti tükörfordítása. Az idegen és a pisztolyhős, az évszám 1974. A rendező Anthony Dawson, angolos hangzású név, újfent egy olasz urat rejt a korszak szokásaihoz híven, aki nem más, mint Antonio Margheriti. Margheriti dokumentumfilmesként kezdte pályáját, és szerencsés módon rengeteg műfajban kipróbálhatta magát. Első filmje, a Spaceman 1960-ban a sci-fi műfaj egy korai előfutára volt, az 1966-os Operazione Goldman pedig a James Bond filmek olasz verzióját képviselte. Ezeken kívül készített giallót, horrort, saru és kar típusú történelmi filmet is, mindezeket túlnyomó részt kis költségvetés mellett. Közel 50 filmet rendezett, amely jól mutatja az olasz filmipar akkori termékenységét. Spagetti westernen belül is számos alkalommal próbálgatta szárnyait, az idegen és a pisztolyhős már az italo-western alkonyán született. Egy hongkongi székhelyű produkciós cég is beszállt a film készítésébe, és így a forgatás egy része is Hongkongban történt, a film másik felét Spanyolországban rögzítették. Milyen is a film? A hivatalos definíció szerint elképzelhető egyik legvegyesebb műfaji kavalkád született meg, Kung Fu Spaghetti Western vígjáték. Meg kell vizsgálnunk az alapreceptúrát. Megfogták Lee Van Cleef-et, hozzácsaptak egy harcművész kínai színészt, és mindezt kerekbe foglalták egy meglehetősen egyszerű történettel. A történet szerint egy tehetős úr, neve szerint Mr. Wang ellopta a hadúr kincsét, és a vadnyugatra vitte. Hónak, a kung fu harcosnak és egyetlen leszármazottjának a feladata, hogy visszavigye Kínába, különben a családját kivégzik. Eközben Dakota, a szerepben Lee Van Cleef megpróbálja kirabolni ezt a gazdag kínai fickót, de csak fotókat talál meztelen női fenekekről. Hó és Dakota a fogdában találkoznak, és kiderül, hogy a 4 nő tomporán található tetoválások egy térképet alkotnak, melyek elvezetnek a kincshez, közös útra kelnek, hogy ezeket a fenekeket a lehető legkevesebb ruha mellett megtekinthessék, és rájeljenek erre a bizonyos vagyonra. S ha mindez még nem elég, egy vallási fanatikus, konföderációs renegát is akadályt elít hőseink elé. Műfaji elemei közül a leghangsúlyosabb egyértelműen a paródia jellegű komikum és a vígjáték. Meg kell említeni, azok az elemek a legviccesebbek, ahol a kínai színész és Lee Van Cleef együtt szerepelnek, ezeken a pontokon kiütköznek a kulturális különbségek. 2 jelenetet szeretnék kiemelni, az egyik, mielőtt a volantra felszállnak, és a legenda elkezd sejpegve beszélni, kvázi ezzel gúnyolva távol-keleti barátjának túlzott udvariaskodását. A másik, mikor a kung fu harcos úgy köszön, hogy üdv Dakota, fiú, kinek anyja testét áruba bocsátja, és akkor a válasz az, hogy ez helyesen son of a bitch. Hát ezzel nagyon megmosolyogtató pillanatok voltak. Kicsit kapcsolódó dolog, a sót egyértelműen Lee Van Cleef lopja el, és ami tisztán látszódik, a legendás színész teljesen levette, hogy ezt egy percig sem lehet komolyan venni, így ezt felismerve vette a lapot, és a forgatókönyv színvonalához méltón megenged magának egy kis bohóckodást. Nem kis dolog, hogy ez is jól áll neki. Mivel a direktor úr és a színész jó munkakapcsolatban voltak, több közös filmjük is született, így azt gondolom összefüggésben lehet azzal, hogy a legendát ebben az alkotásban korábbi szerepeihez képest egészen oldottan, lazán láthatjuk játszani. A női fenekek mustrálása is jópofa cselekményszel, a főgonosz,
Hatalmas ripacs, folyamatosan tágra nyílt pupillákkal idézget a Bibliából. Ő talán már annyira nem vicces. Megemlíteném, kapunk egy csipetnyi durvaságot is, például a korbácsos jelenet, a leszámolást pedig sikerült úgy megalkotni, hogy a kung fu és a spagetti western is megkapja a maga döntő pillanatát. Sajnos a film nem rendelkezik magyar szinkronnal, angolul tekintettem meg, felirattal, de így is egész élvezhető. Különleges darab, amit azt gondolom érdemes kipróbálni, különösen azoknak, akik nem zárkóznak el a harcművész vonaltól. Magam részéről nagyon jól szórakoztam rajta, egy jó szándékú 70%-ot szeretnék megajánlani neki. Nagyon köszönöm mindenkinek a figyelmet. Buona giornata a tutti!